Szép jó reggelt kívánok mindenkinek, folytatjuk a mokkát. Péntek délután Erzsébet téren egyesek szerint szélsőségesek, mások szerint elszánt állatvédők demonstráltak. Voltak, akik ketrezben, voltak, akik leláncolva, de voltak, akik billogozással egy számot égették a bőrükbe. Ez pontosan miről is szól, arról beszélgetek Súlyog Csillaggal, állatvédővel, aki 269 Hungary, Life Hungary mozgalom támogatója. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! Jól mondtam mindent? Igen, jó. Igen, ez így kerek volt. Kezdjük azzal, előbb én megkérdeztem, hogy hol is égett azt, igen, a számot. Megmutatom akkor, hogy... Igen. Tehát erről lenne akkor szó. Legérzékenyebb bőrészen égett ezt a számot. Miért? Én úgy gondolom, hogy ez egy olyan rész volt, ahol könnyen meg tudtam magamat billogozni a helyszínen, és igazából az állatokat sem kérdezik meg arról, hogy nekik ez érzékeny vagy nem érzékeny. Egyszerűen elhurcolják őket egy zavart állapotban, kiszolgáltatott állapotban. Ez volt igazából az oka annak is, hogy mi ugye leláncolva, majdhogy nem mesztelenre vetközve, tehát minél kiszolgáltatottabb állapotot mutatva tartottuk ezt a performance-ot. Ez a 269 Life, igen, mozgalom. Mi a célja? Elsősorban, elsősorban a haszonállatoknak titulált kategóriába tartozó állatoknak a felszabadításáért küzdünk. Tehát nekünk vegánoknak nincsenek olyanok, hogy haszonállatok. Tehát hogyha valakit megkérdezünk, hogy most miért teszel disznóhúst, és azt mondja, hogy a disznó arra van, tehát ilyen nincs. Tehát egyik állat sem arra és született. És a Bibliára hivatkoznak, hogy benne van a Bibliában, hogy Isten azért teremtette állatokat, nekünk nincs vagyok, tehát... Nincs jogunk kihasználni az állatokat, tehát igazából rabszolgaság is volt, igazából mai napig vannak olyan arab országok, ahol a nőknek nincs joguk, afrikai törzsek, ahol a kisgyerekeket ugye megcsonkítják a lányokat, amikor ugye felnőtté válnak. Ezen felháborodunk, azon nem háborodunk fel, hogy tehát minden nap gyilkossá vagy bérgyilkossá válnak egyes emberek a vacsorájukért vagy az ebédükért. Mit szeretnének elérni? Azt szeretnénk elérni, hogy ne legyenek haszonállatok. Tehát minden ember gondolkozzon el azon, hogy az erkölcsi minimum az, hogy vegán, és nem használ ki állatokat, nem járul hozzá állatok mészárlásához nap mint nap. Egy ember egy év alatt 89 állat kivégzéséhez járul hozzá. Ez borzalmas. Előbb mondtam, én vegetáriánus vagyok, én 58 évet múltam, eddig nem ettem húst, tehát én miattam egy állatot sem öltek meg. Ön fogyaszt tejtermékeket? Tessék? Tejterméket fogyaszt? Persze. Tudja, hogy milyen áron jut a tejtermék az asztalára? Ne győzzön meg engem, mert én hindunak születtem, tehát egy hindunál humánusabb vallás, ebből a szempontból legalábbis nincsen, de nem is hit miatt, hanem a meggyőződésem miatt sem, de valamit kell enni az embernek, mert ilyen szempontból a növényeknek is megvan a maga életük, tehát ők is éreznek, zenére jól reagálnak, stb. Nem az idegrendszerük. Ugye az egy másik történet. Azért, hogyha a répa sikít majd, és ugyanazt a látványt nyújtja, mint mondjuk, amit egy vágóhídon megnéznénk, akkor azt hiszem, hogy akkor tudjuk mérlegre tenni ezt a két dolgot. Köztünk alapvetően nincs vita, tehát a félreértés ne legyen. Csak azon gondolkodom, hogyha ezen a földön mindenki vegetáriánusa válna, akkor képesek lennénk-e annyi növényt, zöldséget teremteni, hogy mindenki jól lakjon. Igazából nem vegetáriánus, hanem vegán. Tehát én azért kérdeztem öntől, hogy fogyaszt a tejterméket, mert ugye a vegánok tejterméket sem fogyasztanak. Tehát azért nagyon jó számadatok vannak arra, hogy egy állatnak a táplálása, mire eljut a fogyasztóhoz, az hány liter víz és hány kilogramm gabona, illetve szója. Tehát ugye sokan vádolják a vegánokat, hogy a rengeteg szóját eszik, tehát az állatokat is most már szójával etetik. És hogyha ezt a mennyiségű gabonát és vizet ugye az emberek táplálására fordítanák, akkor sokkal több ember tudnának táplálni annyi gabonából, mint amennyi a hús kinyernek ebből. Mi lenne a legideálisabb állapot? Állatokat, ha nézzük, és embereket, ha nézzük. Hát semmiképpen sem kellene a saját javunkra szaporítani ezeket az állatokat, tehát nyilván ugye most azt mondja mindenki, hogy akkor jó, kiengedjük ezeket az állatokat, és akkor majd megnézhetjük, hogy mi lesz. Tehát nyilván azért ez egy folyamat kellene, hogy legyen, tehát hogy az ember leáll azzal, hogy a saját javára szaporítja, ipari mennyiségben tartja, disznóktól elkezdve, marhák, csirkék, kecskék, haszonállatok. És hát ugye, tehát az a végcél, hogy tehát mindenki vegán legyen. Tehát az állat ugyanúgy, ahogy az ember szabadnak szülessen, és ugyanúgy legelészen, és élje végig az életét, és ne kelljen attól rettegni, hogyha születik a borja, akkor elveszik tőle, hogyha valaki vacsorázni szeretne, akkor elvágják a torkát.
Amikor saját magát billogozta meg, igen, ezzel a számmal, akkor önmagának is fájdalmat akart okozni, át akart érezni az állatnak a fájdalmát? Én azt gondolom, hogy az ember... Vagy ezzel fel szeretne hívni figyelmet az embereknek, hogy állatokat kínozzuk ezzel? Így van. Én azt gondolom, hogy az emberiség annyi fájdalmat okoz az állatoknak, hogy nekünk igazából nincs is jogunk egy ilyen billogozás miatt fájdalmat érezni. Mindenképpen a figyelemfelkeltés volt a célunk, és nyilván a helyszínen tájékoztatás is folyt, tehát nem csak arról volt szó, hogy mi radikálisan és megbotránkoztatóan oda mentünk és égettük magunkat, hanem arról volt szó, hogy volt egy vegán tájékoztató film, fent van a YouTube-on egy 18 perces, csodálatosan összeállított film, kint volt Boni Fertanna, aki a vegán állatvédelemnek a hazai képviselője, tehát ő is tartott egy előadást, lehetett kóstolni vegán süteményeket, tehát volt egy úgynevezett könnyebb, tehát soft, emészthetőbb verziója ennek, illetve volt egy ilyen sokkoló rész, hogy tehát tényleg ébredjenek már fel az emberek, és nézzék már meg, hogy milyen áron jut el hozzájuk. Tehát egy biztos, iparszerűen, és ahogy embertelenül bánunk az állatokkal, az nem jó, állatok méltóságára és érzelmére oda kell figyelni az embernek, ezzel egyetértek. Visszatérve önhöz, jól van? Tehát ez eléggé fájdalmas lehetett ez a billogozás. Az igazság, hogy egy ilyen felfokozott állapotban ezt az ember meg sem érzi. Hát ez egy harmadfokú égési sérülés gyakorlatilag. Mi ezt nem kezeljük, mert hogy ugye az állatok... Nem kezeli? Tehát nem fertőzelítette? Nem. Hát vízzel mosom, de nem, nincs kezelve ez a seb. Hát, mert hogyha elkezdjük kezelni, akkor talán lehet, hogy nem marad meg olyan szépen a szám, ami végül is a cél, hogy rajta maradjon. Hát kívánom, hogy igazi mondani valója sikerüljön. Köszönöm, hogy eljött. Nagyon szépen köszönöm. Köszönöm szépen.